Húj, anya fogja felemelni a gépet. Anya irányítja. Igen. Kíváncsi vagyok. Majd amikor szállnak fel, az fel lesz. Gyorsan viszok egyet. Igen? Aha. Ja, értem már, hogy van ez. Értem. Van egy ilyen rendszer, tudod, hogy Aha. arra megy, minden gép arra szállhat föl, elkanyarodik arra, és úgy mehetnek ki a légtérbe. Tehát meg kell lenni a rendnek, tudod, hogy nem össze-vissza. Mint egy Értem. út. Ugyanúgy van, Igen. meg le van szabályozva, hogy mindenki tudja, hogy csak arra lehet menni. Nincs kóvágás, mert akkor ugye itt baleset lehet.